if I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find, and if I were tonight. Hát szervusztok! Megérkezett a Viltrox szállítmány, és pedig az első illusztris darab az 56 mm 1.4-es Fuji mountos objektív, amit most szeretnék nektek megmutatni. Wow, nézzük, mi van a csomagban, mi van a dobozban. Egy gyári garanciajegy, amit kitöltünk, ha úgy alakul. Egyébként a számla működik garanciajegyként nálunk. Van egy gyári specifikációkat tartalmazó adatlap. Mondom, az angol az érdekesebb, mint a kínai verzió. Specifikációk szerint 56 mm 9 lencsetag, 28 fokos látószög, nyitott blendével 1.4, zárt blendével f16. Oké, a közeltávja 60 cm, belső fókuszmechanizmus, egy STM motor van, lehet AF és manuál fókusz is, 290 g, és a filterméret pedig 52 mm. Na, nézzük, hogy néz ki maga az üveg. Jó passzentosan be van rakva, de magától ki sem esik úgy. Kell kicsit rázni, mert nagyon szépen be van csomagolva az üveg. Igényes kis doboz hozzá. És tadadada! 56 mm 1.4 fém. Fém a mount is teljes mértékben. Nagyon szolidnak néz ki a kicsike. Nagyon komoly. Nagyon finoman jár. Fókusz. Blendállító gyűrű csak az automata állásnál kattan át, egyébként fokozatmentesnek tűnik a dolog, tehát nem kattannak sehol az értékekbe, csak itt az állnál, az automatán. Nézzük meg, hogy hogy funkcionál egy XT3-oson. Itt a jel. Már fent is van. Nézzük meg, mi a helyzet. Tökéletesen lehet állítani ugye a blender értékeket. Na nézzük, milyen nyitva, ugye ez a nagy teszt, azt szokták mondani. Lefotózom vele mondjuk az XT4-esemet. Az autofókusz nagyon gyors, nincs túl jó fény. 1.65 ISO 1600. F1. És nézzük kicsit rekeszelve. Mondjuk milyen 2.8-on. Teljesen gyors, mint a villám. Fel fogom tölteni a képeket, és akkor meg tudjátok nézni őket róla. Hát ez teljesen jól néz ki ez a dolog, és szerintem jól is fog működni. Putin próbálja meg, és ugye szerintem majd ahogy jönnek az első való életből származó képek, úgy majd mindenki többet fog tudni erről mondani, hogy mennyire tetszett neki. Az biztos, hogy teljesítmény arányban verhetetlen lesz az üveg, hiszen a Fuji 56 1.2-esnek az ára az jóval 300 000 forint fölött van, ez pedig
129.900 forintos belépő árért megvásárolható lesz. Hogyha érdekel benneteket, akkor a webshop.csendespeter.hu oldalon meg is lehet ezt vásárolni, ami készlet tart. Hello!